Lacska. Gyere. Össze tudod szedni, ugye? Ne. De, ügyesebb baba. Össze tudod szedni. Toldi Réka 1 éves. Azt is elvihassuk. Toldi Csenge 5 éves. Mihály Klára, Toldi Attila. Babóca. Hát jó, már. Okádban még szerintem férne. De vannak itt dolgok, amiket nem. Aztán meggondoltam, hogy nem. Inkább más fontosabb dolgokat lányoknak valamit, vagy mit tudom én. Én bírom nélkül. Ennyi mindent? Ez alatt a jó, már bírjuk egymásnak dobálni, majd a vízben. Pár ide itt leeresztve nagyon jó lesz, hogy több nem fog akkor a helye. Jó van, ez nem megy valami. Hallott, szerintem ez maradhat, mert táskában még fér. Jó. És akkor még egy 10 kg belefér szerintem. Már csak a nagyok lesznek oda rakva, még nagyok. Ezt is lehet. A bagoly. Ja, bocsi! Csenge. Jaj. Hát különben ez akar majd egy cél lenni, egy ebédlő, és akkor ez a fal majd ki lesz vedve, az a tusoló meg a csap meg lesz szüntetve, és akkor ez lesz egy ebédlő, a lányoknak itt lesz majd egy szoba, vagy így terveztük. És akkor nem is lett volna ez olyan rossz, mert ez lett volna a nappali, akkor a hálószoba, ami most hálószoba, az maradt volna a hálószoba, a konyha, ugye az a konyha maradt volna, és akkor így elég jó, el is lehetett volna férni is, meg mit tudom, egy kicsit valamire hasonlított volna is. De hát így, hogy ilyen nehézkes minden, meg most, hogy így elmegyünk, hát nem tudom majd, hogy mi lesz belőle, vagy lesz-e valami, vagy... Ezt is, meg ezt Jó van, is. oké, ügyes vagy. Meg, jaj, ezt is, így. Oké. De nem baj, ha szobámba bejön és Nézd azt a kicsi lány. nem Nézzük. baj. Fésüket hoztál megint? Azt a, hát te nagy ügyes vagy, bravo. És akkor, mire ugye a Réka, a Csengém megszületett, mert akkor Csengével voltam terhes, mikor még itt laktunk ebben a részben. Minden ide volt egy rakásra bezsúfulva, úgyhogy egy 2 szekrény, hát nem volt összerakva így ilyen hídasra, hanem így egymásra voltak az elemek rakva. És akkor hát így az asztal körül ilyen kis szűk járat volt, úgyhogy olyan nagyon szűkösen lehetett elférni. De úgyhogy szinte a 9 hónapot végig itt voltunk, vagyis a terhességet itt vittem ki. És akkor olyan, hogy november ilyen első, második, úgy valahogy költöztünk át, akkorra lett úgy kész, és akkor november 16-áig megszületett a Csengém, úgyhogy még az az ágy, ami most a hálószobágyunk, az meg az én nagymamám még lánykorában csináltatták a szüleinek, azt kapta stafírba. És ugye az valamikor abba szalmázsák, meg mit tudom, hogy mit raktak, és azt szét lehet szedni, az 2 külön ágy, de viszont össze is lehet ilyen hálószobágynak rakni. És akkor az úgy volt ugye mi ágyunk, de abban se matrasz, se semmi nem volt, még mikor engemet az Attila bevitt a kórházba. Úgyhogy még aztán vettem meg a szivacsot, mert 2 tábla szivacs nem került annyiba, mint egy matrasz. És akkor pénzünk nem volt rá, úgyhogy vett 2 tábla szivacsot, és akkor azt belevágta, és akkor azóta is az van. Hát kicsit már most meg van itt a süllyedve, de hát jó, a célnak megfelel. És akkor az a hálószobágyunk, úgyhogy itt a 9 hónapot ebben a kis részben voltunk. Én nagyon szerettem, itt meg szeretek.
zavarva, és akkor úgy. És azt kéznél kell, hogy legyen. A véletlen. Elveszik a nagy csomag, akkor kicsivel az ilyen dolgok benne legyenek. Én nekem is van. Én nekem is. Tudod, Csenge, én nekem. Apu néz. Még nem mondom ki. Apu néz. Apu néz. Apu néz. Apu. Öregszek már. Apa. Nem, befekszik. Jó lesz az így. Mama, anya, te fejed. Mama. Te kis ugribó. Mamuszli! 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 Most vagyok komán. Komám, azért én is álmos vagyok, ha? Én is. Ez még van? Táskák el vannak rendezve. Én meg akarok ágyazni. Akkor gyorsan. Díjtő. Igen, autóval megyünk. Igen. Csak a sógol, mikor ér ide. Az most már itthon marad. Az most már itthon marad, kicsi lány. Nézzük, hogy néznek ki. Emberek közé megyünk. Nem kell hát összefogni a hajadat? Nem akartam. Nem? Igen, karcsi sógol.
Majd én hozom ezt a kéket. Jó. Igen, hát a másik autó, Ez igen. vonattér. Vonat állva. Hát ha bírod tolni, akkor lehet. Akkor legalább oda is bírunk egy kicsit valamit. Jó. Majd én mindjárt mutatom, merre megyünk föl. Jó. Az jó. Az vagyok? Engem tetszik most a színüveget, mert baj lesz, ha van itt utána. Belefáradtam a hétköznapokba. Nem én, belefáradtunk a hétköznapokba. Csak azért vártuk a fizetést, hogy kifizessük a számlát, a kölcsönt, és ennyi. Hogy, hát nem mondom, hogy éheztünk, de nagyon bekölött azt a pénzt. Minden hónapban ugyanaz, minden nap ugyanaz, hogy meggondolni, megszámolni, elosztani, szétosztani, ide tenni, egymás mellé rakni. Ez így nem jó. Akkor összekevertük, akkor megint beosztani, szétosztani, számolni, megint. Itt is legyen, ki is legyen fizetve, maradjon is, maradjon. Nem marad semmi szar. Belefáradtunk abban, hogy a modern rabszolgaként éltünk meg. Laktunk valahol, ami nem a miénk. Jó, idő után a miénk lesz, de szórakozás nem is állott. Még fagyira sem lehetünk el, hogy most összerakjuk a családot, és elhagyjuk a várost, és még fagyit, vagy valami, azt is nagyon be kell tervezni. Nem egy, nem tudom milyen nagy kívánság, vagy nem tudom mi. És akkor ez nagyon rossz volt, mert hát én is úgy éreztem, hogy az én gyerekem mivel rosszabb a többit, hogy mi nem érdemli meg azt, hogy egy vasárnap elvegyünk a délután, mit tudom én, cukrászdába megfagyizni. És akkor hát ez nagyon lehúzott bennünket. És akkor úgy éreztük, hogy valamit muszáj tenni ellene. És akkor hát erre a döntésre jutottunk, hogy így hát, ha láttuk, hogy mások, akik külföldön élnek, nekünk is vannak rokonaim külföldön, egyszer Tájföldre mennek, aztán nem tudom én hova nyaralni, meg minden. Hát nem azt mondom, hogy Tájföldre kívánkozok, de hát nem jutottam el egy cukrászdába se, hát azért az messze van Tájföldtől. És akkor hát ilyen egyszerű dolgok. Meg hát a másik, ez megint nagyon durva volt, hogyha elmentem a boltba, akkor nagyon sokszor volt olyan, hogy a Csenge mondjuk szereti a jogurtot, nem is egy nem tudom milyen luxus dolog, de sokszor volt az, hogy vagy kenyeret veszek, vagy jogurtot. Mert a kettőt együtt már nem biztos, hogy megbírtam venni. A csokiról meg hát ne is álmodjunk, olyankor volt csoki otthon, ha kaptak valakitől. Akkor volt csoki otthon. Otthon mindenhol bizonyítottam, de nem volt elég. Azt mondom, a véremet adtam, most idézőjelben, meg nagyon sokan, akik otthon maradtak. Mindenki azt mondom, a vérét adja, és nem elég. Nem tudom, máshogy működik az egész, vagy nem tudom, máshogy néznek a dolgozó emberre, vagy nem tudom megfogalmazni. De ha az ember bebizonyította, hogy odavaló, akkor egészen máshogy néznek rá. Otthon ezt nem éreztem. Bármit csináltam, tudod, diszkóba dolgoztunk. Ami munka, ami fizetett, mindent megfogtam, mindent megcsináltam, és nem volt elég. Se emberileg, se anyagilag. És ebbe fáradtam bele, hogy oké, van mié, de van, hála Istennek, egészségesek vagyok.
nagyon sok ember összetenni a kezét, ha egy fél gyereke lenne. Nekem van kettő, nekünk van kettő. És ez nem elég, hogy vagyunk, hanem legyen értelme annak, hogy dolgozunk. Mert jó, összehoztunk egy házat kölcsönre, de nem elég. Hiába mondjuk azt, hogy nekünk elég, meg láttad az udvart is. Gyümölcs van, minden van. Most még pálinka is lesz. De meg a zöldséget is annyit, amennyit megtermeltünk, azért se kellett pénzt adni. Nekünk elég, de a világ azt mondja, hogy nem elég az neked másra van szükséged. És hiába mondom a gyereknek, hogy ez a ruha neked elég, elég ez az egy, meg elmúlt az a világ, hogy mert látjuk, hogy mi van a világban. Egy laptop 1500 font. Nem értek hozzá, de 1500 fonti más okosabb dolgot is lehet venni. Érted? Haszta mindenit. De jó. Állj meg. Is the long cylinder? No, you're very tired. You're tired? Later. Tired to the end, but I think 1 week a break. You tired? Wait a moment. I say at what time you're going to wake up in the morning. Jaj, nézd csak. Kicseréljük a pelúskádat is szerintem neki, az nincs baja már. Melege is, élege. Majd elmegyünk fürdeni. Kérdezte bácsi. Úgy jöttem ki, vagy úgy jöttem. Nem biztos. Tudsz számolni? Én nem. Igen. Olyan hete jártál Ovionból, hát igen. Te is. Te nem sokat. Elhiszem, kicsit a belősár. Ezt egy jelesem. De van egy ágy. Ez a hálószoba. Na, akkor hívjuk. Jó, Isten. Ja? Oda jó, hogy ennyi kapcsolva. De jó. Csupa pisi, én nem is adok rá semmit, semmi babám most. Imádánszám. Az. Olyan okos vagy. Meg ki akarom dobni. Elég, hogy Ja, ez az verre. húzkál valami benne. Ó, engedd sokáig. Mert azért nem volt sokáig. Frigot nézted? Ja, de néztem. Nincs víz. Jó, az víz. Csinálj, várjuk a szőt.
Van tojás. Van csirkemell. Egy tej. Az első néhány napban szerintem ezek jó jönnek majd. Hova tényleg? Réka, te hol vagy? Jaj, ó! Hát mi történt? Leharaptad róla nagyon margarin? Azon nincsen. Ez a másik. Na, ennyi? Jól laktál? Nem, még megtették a fákat még. Iz Vojvodine koja je bogata, mogla bi da bude bogata, a eto došli smo ovde, malo ostrvo, sve, suša je uvek, vrućina. Osim kamena nema ništa. Osim kamena nema ništa i oni žive lepo, a kod nas ne možemo. To je problem. Otprilike. Mislim, ne problem, to je strašno. Radio sam u nekoj fabrici pa sam tamo ostao bez posla. Posle 9 godina onda sam počeo da vozim kamione po inostranstvu i sada, evo, pre nekoliko dana sam došao. Nekad kad razmisliš onako, malo je bez veze što smo morali da dođemo ovde ili bilo gde da odemo. Naša zemlja po svim kriterijuma ne bi trebalo da bude siromašna, a jesmo. Nije naša sramota. Da. Pa da, nije naša. Znači, onih koji je vode, nije naša. To je to. Nema automobila koji 30 godina. Da. Ja kući imam Finđa od 30 godina. Finđa. Ne znam, nije neki Ferrari, ne znam šta. Pa to je, kažem, strašno. Kad pogledaš... Sve nova kola vidiš. Još iz aviona kad pogledaš ovde faktički nema ništa što kaže on osim kamena. A žive lepo, znači očigledno ako se napravi dobar sistem, može lepo da se živi i na ovakvom mestu, a da ne pričamo kako bi kod nas moglo kad bi neko hteo ili znao. Da peremo kablo.
nem panaszkodásképpen vagy valami, de csak azt tudja tényleg, aki benne van, aki már elment otthonról, ott hagyott mindent, ami megdolgozott. Ez olyan szituáció, amit nem mind kerestünk, hogy így mondjam. Nem én kerestem. Hogy ez... 20 éve azt vártam, hogy jobb legyen, mert vártam. Én mint örök optimista. De ez a 20 év ez nem hozott családomnak. Egy biztos jövőképet nem tudtam nekik mutatni. Itt se sok a fizetés, de biztosabbnak tűnik a jövő dolog. Mert ez nem olyan, mint a Titanic, hogy sírok egyet és akkor vége. Vége a mozinak, hazamegyek és ennyi. És ott, aki azt mondta, hogy nekem könnyű volt elmenni, mert nem tudom mi. Bárkivel szívesen cserélik. Hogy csak otthon ne kelljen elmenni. Vagy ne kellett volna elmenni. What's your name? Clara. This one off. Okay? Anyway, yes. Because it's hot. When you take a shower, 5 minutes. half an hour, light it and turn off again. Because the watch, electricity, you understand? And on the roof, hot. Már erre sokat, arra kulcsokat, erre meg a táskát. Adesso da quel bastietto sabina هي Allora devo era dietro, vero? خافهم عادي على الطفلة نمو شي حاجة فرنسا no, al fuoco, no, يلا مو شي حاجة ما Aidela. Good for you? and where's the other one? Where's the other one? The other one like this way? Jó, ez meg akkor mellette bír még elférni. Da gramponi. استنى يمكن وينا يو، يمكن برا أوكي. الكونترا منو إيه. جويفة الجو الجويف ليه Quello da guarda, di biex għal dota. bastijiet Bastijiet miex il-law, le għamni tiġi naħseb. شي umbrella naħseb? لا Mux għamu fil-nofs. għal dawk Yes, fil-nofs il-għamu. Eszter, ha lehet, arra a falra is. Nekem mindegy. Il-basket naħseb? És akkor oda meg csak a kulcsokat. Għax dak għax il-basket ħajġi għawek ma t-tamlu. راح تعملوا هيك لا لا ħajġi ħażin. Fin-nofs irid tiġi. Dak tal-basket t-tamlu xie ieħor. Fin-nofs. The hammer. الشيخ ما شاف يطول راسك فوق خفنا Yes.
Ez szép. Nézd a kis halakat, hogy magának. Látod, de azokat. Csenge, hogy úszik, hogy haladjuk. Csenge, látod, itt lubickol, kis sellő. Ott várjál. Add neki is egy kicsit oda. Tartsd a kezedet, majd mindjárt kibűnik. Nézd, nyugtsa már ki az ollóját. Nézd, nézd, nézd. Kibűnik. Nem vettem ki margarint. Elég száraz így. Hallottam. Otthon azért megy a téma, hogy akik elmennek, azok gyávák. Nem a gyávaságról van szó. Nem akarunk behódolni annak, hogy aki csak az kap kicsit biztosabb munkahelyet, aki pártad, meg aki nyal, meg erre úgy érzem, nekem nincs szükségem. Érted? Most azt, hogy egyszer ez a párt van, egyszer az a párt, legyünk egyenesek, és legyen gerincünk azt mondani, hogy nézd, de ez nekem nem tetszik. Ne legyünk köpönyek forgatókon. Most a, nem tudom, VMS, aztán a radikálisok, aztán a demokraták. Nem, mi az? És akkor egy ilyen országban, ahol azt sem tudod, hol vagy, otthon, mindig csak helyezkedni, mindig csak azt nézni, hogy na most itt a jó, most ott a jó, most itt se jó, meg ott se jó, meg ez se jó, meg az se jó, és közben nem teszünk érte semmit, csak helyezkedünk, hogy na hát most akkor, most ez van. Most, az utóbbi néhány évben pénz nélkül nem tudsz pénzt teremteni. Nem tudsz új vállalkozásba kezdeni. De egyrészt az állam is azért elég jól lehúz. Másrészt meg kinek adod el, amit megtermelsz. Mert otthon mindenki nagy részt szolgáltatást végeznek az emberek. Igaz, hogy abban van pénz, de ha nincs háttér, ami ezt biztosítja, nincs termelés, akkor az meg akkor mi van? Mert akkor előbb-utóbb oda jutunk, hogy nem lesz mit eladni. Hiába van kamion, ami elvisz az árut, de ha egyszer nem lesz áru, hogy nem is tudja az ember, hogy mit termeljen, hogy azt mondja, na, ez megéri. Szia kislányom! Jaj, de örülök, hogy jól érzitek magatokat a mama fét, hogy majd a gyerekek neked nyűgösek lesznek, jönnének haza, de ha nem, akkor jó. Ó, egy szállat sem. Látnád, milyen barnák ezek a lányok, kis cigánlányok.
Hát szeretném látni. Jó van, ne sírjál. Jó van. Mink jó vagyunk. Jó vagyunk, mink jó vagyunk, nagyon. Jártok fürdeni? Járunk bizony, sokat. Megszoktátok-e már egy kicsit? Csengi azt mondta, hogy neki olyan jó érzi itt magát, hogy jobban, mint Kanizsán. Örülök. Nagyon jó érzi magát. Te mit nézel ki az egészből? Hát, mit tudom én? Én nekem jó. Közelebb, gyere. Jó. Jó, hát... Réka! Anyád, na most hallom, most ott beszélj valahol. Hát jó, más, teljesen más. De meg lehet szokni. Meg. Máma! Egy szállat hogy nem tudok senkivel se beszélni, azt láttál-e már hajót? Láttatok-e már? Igen, nagyon sokat. Sziasztok, kikapcsoltad ki, nem hallom minket már. Sziasztok! Jó napot! Szia! Szevasz! Szia! Szia, Réka! Hello! Szevasz! Igen? Réka, a szoba nem nyitva. Igen? Lassan. Azt a konnektor. Szevasz! Szia, babunca! Tehát csak idették. Igen? Eurokrémet. Hát a eurókrémet. Jövő.